Sziasztok! Ebben a videóban a nappaliban látható játszósarkot fogom helyrerázni. Itt volt eredetileg eddig a járóka, de mivel már nem használtuk, ezért innen ki lett pakolva, és ide minden játékot, minden be lett ide dobával rakva, és hát ahogy láthatjátok is, rengeteg cucc volt itt. Ezt mind kipakoltam, és föltakarítottam ezt a részt. Gyorsan, ahogy mikor feltakarítottam, akkor elkezdtem bepakolni a dolgokat. Eltakarítottam azt a kis asztalt, ez egyébként egy dohányzó asztal, de gyerekeknek használjuk ilyen játszós, tárolós asztalnak. Eredetileg a kis konyhához vettem, hogy azon tudjanak főzőcskézni. Úgyhogy igazából azt raktam be, itt már Olivér is felébredt és segítkezett. Rendben raktam nekik a kis konyhát, illetve azt a kis kockás asztalkát is. Azt is felállítottam és beraktam oda. Hát látszik, hogy nem sok hely maradt így a két asztallal, ezért azt később kiszedtem, beraktam a babajátékokat is, és akkor igazából elfoglalt az összes helyet így a két asztal, és egy tárolót mindenféleképpen szerettem volna berakni még ide, amiben a gyerekeknek van az összes játékautója. És ezt is kipakoltam, kiszedtem, ami már nagyon használhatatlan autó volt, persze ők még azzal is játszanak, aminek mondjuk csak 3 kereke van, de mindegy, szóval kiszedtem, kiválogattam, a pici autókat külön szedtem, és akkor ami nem odavaló volt, azt is kivettem, és akkor igazából csak egy doboznyi került bele, majd mutatom, hogy igazából utólag még szedtem ki ezekből az autókból, mivel kétlaki életet élünk, ezért a másik helyre viszünk el az autókból, mert nem kell ennyi, meg más játékokból is szedtem ki, mert nagyon sok összegyűlt, és nem akartam, hogy ebből a dobozból kifolyjanak az autók, úgyhogy így kevesebb lett végül utólag. Nos, hát többször nekifutásra ilyen lett ez a játszó rész, játszó sarok. Még biztos lesz rajta alakítva, de egyelőre ilyen. Csak kivettem azt a fehér asztalt, mert nagyon kicsi hely volt, és ennél tudnak majd rajzolni ennél az asztalnál. Itt van a kis konyhájuk. Bepakoltam ide mindent. Ez is a konyhához tartozó kis cuccok. Ebben vannak a babajátékok, de még van egy másik dobozban sok babajáték, úgyhogy abból még fogok átpakolászni, átrendezgetni. Mert
nem fog kelleni ennyi Olivérnek. Itt van egy ilyen autómosó, azokban pici autók vannak, az Olivérnek a járássegítő, ilyen babakocsi, ez a kockás asztal, és ebbe csak autók vannak ebbe a dobozba. És akkor ide lentre mentek a duplók, illetve a orvosi készlet. Úgyhogy hát most ez ennyi lett. Kicsit jobban néz ki, mint volt.